nem léphetnek majd be szabadon az Egyesült Királyságba az uniós állampolgárok, ha a Szigetország egyezmény nélkül lép ki október végén az EU-ból. Ezt Boris Johnson kormánya közölte. Az előző brit kabinet még azt fontolgatta, hogy meghosszabbítja a jelenlegi szabályozást. Akik viszont életvitelszerűen az Egyesült Királyságban élnek, kérvényezhetik a letelepedési engedélyt. Megváltoztatná Boris Johnson a Brexitről szóló megállapodás szövegét, amelyet egyébként az EU elfogadott, a brit parlament viszont többször is leszavazott. A brit kormányfő törölné az egyezményből azt a tartalék megoldást, amelynek a célja az, hogy ne állítsák vissza az Írország és az Egyesült Királysághoz tartozó Észak-Írország közötti határellenőrzést. Johnson levélben kérte az Európai Tanács elnökétől, hogy backstop helyett a felek kötelezzék magukat arra, hogy alternatív megoldást keresnek a Brexit után kezdődő átmeneti időszak végéig. Brüsszel azonban hallani sem akar erről. Mindkét fél azzal az elkötelezettséggel kezdett hozzá a tárgyalásokhoz, hogy elkerüljük a határellenőrzés visszaállítását az Ír-szigeten. A backstop az egyedüli eszköze ennek, jelentette ki az Európai Bizottság szóvivője. Ha a britek kilépnek az EU-ból, jelenállás szerint október 31-ig, akkor az ír-északír határ lesz az egyedüli szárazföldi határ az Unió és az Egyesült Királyság között. Ha visszaáll a határellenőrzés, félő, hogy kiújul a felekezeti erőszak Észak-Írországban. A brit belügyminisztérium közben honlapján közölte, ha a Szigetország megállapodás nélkül lép ki az EU-ból, akkor azonnal megszűnik az uniós állampolgárok szabad mozgásának lehetősége. Azok az uniós állampolgárok egyébként, akik már életvitelszerűen az Egyesült Királyságban élnek, kérelmezhetik a tartós letelepedési engedélyt.